Tökéletes, hogy van? Jó. Most egy picit szédülök. Természetes több véroxigén kerül be az agyba. Azt érzem, hogy egy picit azért könnyebb. Picit vagy sokkal? Sokkal. Fejben mit érzel? Fejben Viselek. belül? Viselek. Ez a Most sok egy ilyen- véráramlás, igen. De sokkal kellemesebb. És Végzés. végre kapok levegőt. Végre, szuper, ügyes, gratulálok. Hajrá. Köszönöm. Nagyon jó, szem is tisztul, lélegez, szuper jó. Sokkal jobb. Meg végre már érzem azt, hogy nem megyek félre. Nagyon jó. Majdnem, hogy teljesen szimmetriába beállt most az egész koponya. Sokkal jobb. Jó. Jobb az érzés, maga minden. Belül mozog, ahogy kell végre.